Sziasztok, csajunk! A mai videóban bemutatom nektek a három kedvenc farizom gyakorlatomat, amit lábedzés után szoktam elvégezni. Vágjunk is bele, gyertek! Első és leghatékonyabb gyakorlatnak a csípőfeszítést tartom, amit padon rúddal szoktam végezni. Ilyenkor be kell állítani a megfelelő testtartást, és fokozottan kell figyelni arra, hogy farizomból dolgozzunk, ne pedig derékból, illetve a combhajlító izmából emeljük ki a súlyt. Leülünk a földre, lábunkat kinyújtjuk, és óvatosan magunkra húzzuk a rudat. Ezt követően a sarkainkat megemeljük, és a lapockánk alsó részét a padnál megtámasztjuk. Egy mozdulattal kiemeljük a súlyt, a talpunkat saroknál beigazítjuk, és próbáljuk belevréselni a padlóba, illetve feszes derékkal, egyenes háttal arra törekszünk, hogy csak és kizárólag koncentráltan a farizmunkat dolgoztassunk. Beengedjük a súlyt, és lassan feszítve, csípő emeléssel farizmokat összeszorítva kiemeljük, és a csúcsponton megtartjuk pár másodpercig. Utána megint be, és kiemeljük. Csúcsponton megint megtartva. Ebből csináljunk legalább 15 ismétlést. Ügyelni kell arra, hogy megfelelő súlyt válaszunk ehhez a gyakorlathoz, ugyanis helytelen kivitelezésnek számít, hogyha túl nagy súlyokat választunk, és ezért lendületből, illetve derékból jóformán rángatjuk kifele a csípőnket. Ettől nem fog a farizmunk fejlődni, csak és kizárólag akkor, hogyha fokozatosan, koncentráltan feszítjünk és nyújtunk. Következő gyakorlathoz szükségetek lesz egy gumiszallagra, amivel merevlábas felhúzást fogunk kivitelezni, fenékorientáltan. Nincs más feladatotok, mint hogy a gumiszallagra ráléptek, lábatok közepén próbáljátok elhelyezni a súlyponton, legugoltok, a nyakatokba beakasztjátok, és felálltok. Egyenes testtartás szükséges, medencecsont bebillentve, illetve a farizmok megfeszítve, derék megtartva, hát egyenes, vállak tart, és a láb egy picit be van hajlítva. Ezt követően előre dőlünk, és amikor azt érezzük, hogy a fenék végén megfeszült, akkor utána szépen összehúzunk, és a csúcsponton megfeszítjük egy pár másodpercig. Utána megint előre hajolunk, nyújtjuk a farizmokat egészen addig, amíg be nem kapcsolódik a hajlító izom. Azelőtt megállunk, és kiegyenesedünk magunkkal, elhúzzuk a fenekünket, és megfeszítjünk a legjobb ponton. Utána megint előre hajolunk, jól megnyújtjuk a farizmokat, és kiegyenesedünk, megfeszítjünk. Ebből is végzünk legalább 20-30 ismétlést. Mint minden gyakorlatnál, itt is törekszünk arra, hogy kizárólag a farizmokat dolgoztassunk. Nem derékból húzzuk fel, nem a feszítő és a hajlító izmokat használjuk, csak és kizárólag a farizmot nyújtjunk, és feszítjük össze. A gyakorlat kivitelezése során fokozottan ügyeljünk arra, hogy a derekunk meg legyen támasztva, illetve egyenes testtartásunk legyen, és csak és kizárólag koncentráltan a farizmokat dolgoztassunk. Következő gyakorlatot a combtávolító gépben fogom nektek bemutatni. Nincs is más dolgotok, mint beülni a gépbe, fixen rögzíteni a talpatokat,
illetve egyenes háttal megkapaszkodni elől, és egy minimálisan kiemelkedni. Itt a combnak a középső részénél kell lenni ennek a támlának, és ennek a segítségével, miközben egyenesen tartjuk a hátunkat, szépen kinyitjuk a lábunkat, és utána összezárjunk. Megint kinyitjuk a lábunkat, és összezárjunk. Itt arra törekszünk, hogy a nagy farizom dolgozzon leginkább, és szintén egy nyújtó és összepréselő gyakorlatként hajtsuk végre. Legalább 15 ismétlést ebből is javasolt elvégezni. Nagyon fontos a megfelelő súlyválasztás, hogy minél jobban a farizom erősítésére tudjunk koncentrálni. Remélem tetszett nektek ez a rövid kis videó. Írjátok meg kommentben nektek, melyik a kedvenc gyakorlatotok farizomra, illetve dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a hírcsatornánkra. Sziasztok!